A második világháború haditechnikai szinten jelentős mértékben megváltoztatta a világ arculatát. Valamennyi résztvevő igyekezett nem csupán felzárkózni és megoldásokat találni a kialakult katonai helyzetekre, de időnként egyedi tervekkel és megfelelő kivitelezéssel törekedtek arra, hogy felülkerekedjenek az ellenségen. Ebben a videóban a Magyar Királyság harckocsijait fogom röviden ismertetni a második világháborúból. Tartsatok velem! Turán 1. A közepes magyar harckocsit 1940-ben mutatták be, és a Csehszlovákiából szerzett LT-35-ös harckocsi licence alapján készülhetett el, a jármű eredeti tervei szerint a Weiss-Manfred műveknél. A közepes harckocsit német javaslatra alakították át, és a tornya 3 személyes lett, kisebb löveget kapott. A páncélvastagságot viszont megnövelték, és a Skoda motort kicserélték egy Weiss-Manfred V8H motorra, ami mindössze 260 lóerős volt. 40 mintájú Turán néven lett hivatalosan rendszeresítve 1941-ben és 1944-ig gyártották. A Honvédelmi Minisztérium 309 darabot rendelt belőle, viszont csak 55 darab készült el. A 40 mm-es lövege rendkívül elmaradott és gyenge tűzerőnek számított a szovjet erőkkel szemben. A gyakori meghibásodása miatt szakembert igényelt a karbantartása és a kezelése. A harckocsit gyakran Turán 40-nek, vagy csak Turán 1-esnek nevezték. Turán 2. A 41 mintájú Turán, amit Turán 2-nek is neveztek, 1942-ben készült el a prototípusa, miután a harci tapasztalatok azt mutatták, hogy a Turán harckocsik nem képesek lépést tartani az ellenséges harckocsikkal. A Honvédelmi Minisztérium megrendelésének pótlására így 222 darabot már Turán 2-ként gyártottak le, ami már 75 mm-es löveget kapott és megerősített páncélzatot. A löveg mérete miatt az akkori terminológia nehéz harckocsinak definiálta, holott méretében a kortárs nehéz tankokat meg se közelítette. 1943 nyarától kezdték használni a magyar katonák éles harcban. 1944 őszéig ebből a típusból még 180 darabot gyártottak le. Turán 3. Gyakran emlegették a Turán 2-est Turán 75-nek a lövegmérete miatt. Hivatalosan azonban egy 1944-ben épített prototípus viselte ezt a nevet, hosszú csövű Turán 75 néven, ami nevéből fakadóan egy 43 mintájú 75 mm-es hosszú csövű páncéltörő ágyúval lett felszerelve. Ebből az ágyúcsőből 2 tudtak megépíteni a Weiss-Manfred műveknél, mivel gyártási gondok merültek fel a közelgő frontharcok hatására. A 80 mm-esre módosított páncélzat és az ágyú miatt a jármű hatékonysága és mozgékonysága jelentősen csökkent. Továbbra is elmaradottabb volt a korszak többi harckocsijához képest. A Turán 3 harckocsik megépítése, illetve a Turán 2-esek átépítése az új verzióval már nem valósult meg a gyár bombatalálatai miatt. Toldi 1. A 38 mintájú Toldi 1 könnyű harckocsi a Magyar Királyi Honvédség kisfürgesége volt, és a Toldi harckocsi család első tagja. A Mávag és a Ganz gyár 1938-ban vásárolta meg a svéd L60 típusú könnyű tank licenszét, és az alapmodellen számos módosítást végeztek annak érdekében, hogy egy korszerű harci jármű válhasson belőle. Elsődleges fegyverzete egy 20 mm-es páncéltörő puska lett, még másodlagos fegyvernek egy 8 mm-es géppuskát szereltek fel. A Toldi 1 elsősorban önvédelemre és felderítésre lett rendszeresítve, így a rádiója nagy hatótávolsággal rendelkezett. 1940-től sorozatosan rendszeresítettek belőlük példányokat, és sikeresen vettek részt Jugoszlávia és a Szovjetunió lerohanásában. Ellenséges páncélosokkal szemben a Toldi 1-nek ugyanakkor esélyese volt, ráadásul gyakori volt a páncélrepedés és a rugótörés mint típushiba, ami nehezítette a haditevékenységet. A gyalogsággal a háború második felére már komoly gondja akadt, különösen, hogy a szovjet katonák már sokkal rendszeresebben alkalmaztak a Toldikkal szemben PTRD nehéz puskákat.
1942-ben modernizálták egy 40 mm-es ágyú beszerelésével. A toldi egyeseket a háború végéig már csak a szovjet nehéz harckocsik felderítésével bízták meg. Toldi 2. A 42 mintájú toldi könnyű harckocsi, vagyis a toldi 2, a toldi egy megújított változata volt, ami megerősített páncélzatot és 40 mm-es ágyút kapott. A módosított toldi 1-től annyiban tért el, hogy ívantenna helyett botantennával rendelkezett, és magyar torziós rugókat szereltek be. A magyar katonák legtöbbször foltozott toldinak gúnyolták, hivatalos dokumentumokban gyakran az ágyútípus után különböztették meg elődjétől. Így gyakran toldi B40-nek hívták, míg a németek gúnyosan Papierpanzerkampfwagennek nevezték, vagyis papírharckocsinak. Körülbelül 110 darabot használtak belőle a II. Világháborúban. Toldi 3. 1940-ben a Honvédelmi Minisztérium egy olyan toldi harckocsit rendelt meg, ami képes volt a helyben való megfordulásra, és a 8 hengeres Büssing-Nag motort lekívánták cserélni benne, mivel harctéren megbízhatatlan konstrukciónak számított. A tornyot megerősítették és meghagyták a 40 mm-es ágyút, azonban a toldi 1 és a toldi 2 harctéri eredményei miatt a megrendelést 12 darabra csökkentették. A háború végén a nyersanyaghiány és a gyári bombatalálatok miatt nem tudni, hogy valaha is adtak volna át a honvédek részére toldi 3-asokat. Toldi páncélvadász. 1943 végén a német Marder 2 mintájára a könnyű harckocsi teknővel rendelkező toldi 1-re egy 75 mm-es páncéltörő ágyút szereltek föl, a tüzelőállás felül és hátul nyitottá vált, a jármű hátuljára egy lőszerekkel felszerelt fémdobozt helyeztek fel, ami nem csupán a szállítást, de a páncélvadász egyensúlyban tartását is szolgálta. Egyetlen prototípus készült belőle, amit végül nem rendszeresítettek, mivel a páncélzata olyan gyenge volt, hogy a lomhasága mellett könnyű préda lett volna az ellenség számára. Toldi egészségügyi harckocsi. 1944-ben 13 darabot alakítottak át a toldi egyesekből egészségügyi harckocsivá. A jármű jóval kevesebb lőszert kapott, és a felszabadult helyet átalakították sebesült szállításhoz. Nimrod. A 40 mintájú Nimrod a svéd L-62 harckocsi vadászlicensze alapján épült önjáró légvédelmi löveg volt, amit a Ganz Mávag gyártott le. 1941-ben készültek el belőle az első darabok, amik azonnal jó szolgálatot tettek. A Bofors 4 cm-es gépágyú egy jól képzett 6 fős személyzetnél halálos fegyver volt még az ellenséges vadászgépek számára is. 1942-től a nehéz harckocsik ellen nem igazán volt hatékony, viszont a felderítésre használt ellenséges tankokat nagyobb távolságból gond nélkül likvidálni tudta. A hátrafelé nyújtott tornya miatt hatótávon belül már nem tudott ellentámadni, önvédelemre csak géppisztolyt tudtak használni a tüzérek. A II. Világháború végéig a Nimrod önjáró légvédelmi löveg komoly védelmet tudott nyújtani, és számos szövetséges bombázó, vadászgép megsemmisítésében vett részt. Lehel. A Ganz Mávag által gyártott 43 mintájú Lehel harckocsi egy csapatszállító, illetve sebesült szállító harcjármű volt a Magyar Királyi Honvédség keze alatt. 1943 májusában fejlesztették a Nimrod légvédelmi gépágyú alvázzára a járművet, mivel a harctéri tapasztalatok azt mutatták, hogy csapatokat kivonni és sebesülteket elszállítani csak páncélozott járművekkel tudnak. A Lehel így egy torony nélküli harcjármű lett, amiben helyet kapott az egészségügyi személyzet, és magasított oldalfalú szállítóteret hoztak benne létre. A Lehel S, vagyis a sebesült szállító jármű 4 fekvő sebesült és 4 ülő személy szállítására volt alkalmas. Ezt a járművet 10 perc alatt át lehetett alakítani árkás szállítóvá, ami annyit tett, hogy felszereltek a homlokpáncélra egy golyószóró kézilőfegyvert. A bemutatott prototípus ellenére sorozatgyártására soha nem került sor. A Ganz Mávag üzemeiben a Nimrodokat részesítették előnyben. Tas.
A 44 mintájú TAS a Weiss-Manfred művek nagy újítása volt a II. Világháború végén. A nehéz harckocsihoz a Panzerkampfwagen 3-as futóművét tanulmányozták, a motor a mellső lánckerekeket hajtotta, a páncélzatát szegecselés helyett hegeszett kötésekkel helyezték fel döntött lemezekből. 2 Weiss-Manfred V8H benzinmotor hajtotta, mivel megfelelő méretű motor nem volt hozzá a gyárban, és a 43 mintájú 75 mm-es harckocsi ágyút helyezték fel rá. A gyár további terve volt, hogy ezt lecserélik a német Párduc ágyú csövére. 1944 nyarán a gyár csepeli üzemében megkezdték az összeszerelését, azonban 1944. július 27-én bombatalálat érte, így a prototípus tönkrement, és nem volt lehetőség azt helyrehozni, a sorozatgyártására már nem került sor. Zrínyi. 1942-ben született döntés arról, hogy a német Stug 3 mintájára önjáró löveget építsenek. A 75 mm-es löveggel rendelkező prototípust 44 mintájú Zrínyinek, vagyis Zrínyi 1-nek nevezték el, ami elsősorban páncélvadászi feladatokat látott volna el. A Weiss-Manfred művekben kezdték építeni, és a gyár V8H motorja hajtotta, ami 260 lóerős volt. A Zrínyi 1-ből csak egy prototípus készült, ezzel szemben a 43 mintájú Zrínyi, vagyis a Zrínyi 2 egy 105 mm-es tarackal lett felszerelve, amiből rohamlövekként 60 darab került legyártásra, és 1944-ben már a keleti fronton harcolt. A Zrínyi 2 messze felülmúlta a várt eredményeket. A szovjet T-34-eseknek alig volt esélyük, ha egy magyar rohamlöveggel találták szemben magukat. A Weiss-Manfred gyár bombatalálata miatt a gyártásuk megszakadt, az üzemben tönkrement Zrínyikből még 6-ot tudtak egy újabb összeszerelés után rendszeresíteni. Ez volt a Magyar Királyság legütőképesebb harci járműve. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatorna tagsági felületén, illetve szuper köszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!